Jó, elnézést, nem kell. Ott meg még jobban kellett. Nem hajolunk rá. Biztos, hogy nem. De nézd, ott inkább menjünk arra. Hát, de azért itt. Igen, torassunk itt. Elnézést, amit hogy nem? Sabes? Eu não sei, eu te mostrei. No olyan, Dani. Tetszik? Nagyon szuper jó. Jó van, Dani, most nem kell. Onnan lesz nap. Csupsz! Én is kitolálom. Erre vigyázzak. Itt meg se kell. Nem megyek. A hajó talán még ugyanez volt. Apa nézd, milyen nagy. Ott fogunk innét kilépni. Nem szabad Ő is kifelé. Nem volt volna egy ilyen kis szigetre, ott a szembe velük. A jobb szél.
szélén. Mint a szívecske forma. Itt is milyen pici a víz. Nézd meg! Hol van az a? Mi? Az a válasz? Hát megyünk. Na, elmegyünk már.